Gyere csapatba, skacok. Egy bro. 25. Egy rózsa. Megvan háromszorosa. Fiúk Gyere, háromszorosa. tripla kesztyű, skacok. Most megy a Tripla kesztyű. kesztyű. Megy a kesztyű. Gyere, tripla kesztyű. Szedjétek videót, videó, kamera, mindent csináljatok. Tripla kesztyű, skacok. Nyomjuk meg, nyomjuk. Nyomjuk meg, fiúk. És üresbe megy el. Yo! Thank you, bro. Ja, Csoti, amore. Kiröhögött, skacok, láttátok? Kiröhögött, hogy üresbe ment el a kesztyű. Kiröhögött, hogy üresbe ment el a kesztyű. Kiröhögött. Várjál, de... Jó nézed, de jó nézed, jó? De Kapaszkodj figyelj, meg! akkor se szabad kiröhögni a másikat, ha üresbe megy el a kesztyű, nem szabad. Van. Köszönöm az ajándékokat, de nem kell kinevetni rögtön. Oké. Hát te nevettél ki, nem én téged nem szoktalak, te röhögtél. Nevettem. Baskiria, köszönöm. Fogjátok a kesztyűt! 30-ba a kesztyűt, fiúk! Vigyázzunk, mert erős, nagyon erős! 30-ba kesztyűt! Itt a kesztyű! Itt a kesztyű! És kesztyűbe most! Köszönöm szépen! Köszönöm! Nem univáltunk. Köszönöm szépen! Thank you, bro! Thank you! Fú. Még! Ennyi nem elég! Thank you! Thank you, bro! Thank you, bro! Ja, Roli és Attila elment, mondjuk szegény Attila máma is sokat segített a tegnap is, tegnap I előtt love is. you, baby! Szia Norbert! Skacok, gyere, ez nem sok. Hát egy ember van nála, csak azért. Baskiria, köszönöm szépen. Nincsen kesztyünk véletlenül? Thank you, bro! Thank you! I love you! Hogy? Csak gyere, próbáljuk meg, skacok, nem sok pont, hát ha bevesz valami. Gyere, Snipe! És kirők, hogy a kesztyű üresbe megy el, bazd meg. Ilyet, azt értem. Thank you, bro! Thank you! Thank you, bro! I love you. I love you! Thank you very much! Már csak simába játszunk. Jó, oké.